Na sziasztok srácok, lányok, ebbe a videóba quiz dodó lesz. Nem mondhatod azt, amit én, tudás vagy szerencse. Nem mondhatjuk azt, amit a dodó mond, ugye. Ha nézitek Nessát, vagy vicceleket, vagy Barn talán, akkor biztos, hogy lehet, hogy már láttátok. Nézzük meg, hogy én hogy tudom ezeket. Hello! Ez itt a Quiz Dodó. Ebben a videóban egyszerre lesz szükséged a tudásodra, a gyors észjárásodra és egy kis szerencsére is. Minden körben megkérlek, hogy gondolj valamire. Például egy számra. 1 és 10 között. Pont. 2. Én már most mondom. Viszont 2. csak akkor jár, ha nem azt mondod, amit én. 6-7. Nézd, nem azok mondok valami srácok. 6-7. Értitek? Nem pofázok. Akkor jöjjön az első forduló, a kezdőszint. Mondj egy pizza feltét. Ez még csak a bemelegítés, hogy ráérezz a játék ízére. Szalámi. Szalámi. Na, mit mondtál? Köszönöm, csak egy érdekel amúgy. Most mondj egy sok figurát. Tudod, nem mondhatod azt. Király. Én. Paraszt! Már elnézést, nem akartam paraszt lenni. Kedvesen, paraszt. Nézzük már. Most mondj egy szobanövény. Kaktusz. A kaktuszot is szoknánk a szomszédban. Fikusz. De Ha mást mondtál, jár a pont. plusz egy pont. Mondj egy vonós hangszert. Hegedű. Közben jöhet egy like a videóra. Köszi. Nagy Nagybőgő. Hát ez nagyon vicces. Nagybőgő. Köszönjük a poént. Kövi. Nem tudom, hogy van ilyen. Most pedig mondj egy magyar Nobel-díjast. Sajnos nem mondhatod azt, amit én. Karikó Katalin talán. Karikó Katalin. Eddig hogy megy? Mondj egy táblajátékot. Könnyű. Na, mit mondasz? Monopoly. A sakk is az, ugye? Most mondj egy fiúbandát a 2000-es évekből. Five Guys. Ugye? Mondjátok, hogy jól tudom Five Guys. NSYNC. Mondj egy kutyafajtát. Könnyű. Vérsli kutya már, mint tacskó. A második részt sem fogom csinálni. Ami ebben a videóban lesz, ugye? Mondj egy angol foci csapatot. A Manchester mondhatod City azt, amit én. gól. Manchester City. Liverpool. Én azt mondom. Annyira jó A vagy. Manchester United-ot akartam, na bocsánat. Mondj egy járművet, aminek nincs kereke. Hajó. Helikopter! Hajót mondtam. Jöjjön a második forduló. Ez A durva haladó lesz, szint. mondom. Itt már nehezebb dolgod lesz, de nem Persze, lehet. meg így nehezebb, nem? Mondj egy Nem így nehezebb. magyar megyeszékhelyet, aminek a nevében nincs ékezet. Eger. Eger az. Mondjátok, hogy az, mert nem nem mondhatod azt, amit én. De Eger. Tatabanya. Tudom, nagyon vicces volt. Szeged. Ha mást mondtál, jár a pont. Eger. Már sokkal jobb. mint Mondj egy állatot, ami tojást rak, de nem madár. Mi? Hát krokodil. Na, mit mondasz? Krokodil. Kígyó. Nyam. Most mondj egy nyelvet, amit nem latin betűkkel írnak. Csehország. Vagy Csehország, nem tudom. Arab. Ha mást mondtál, bacsi! Mondj egy filmet, ami nem happy end-el végződik. Tudod, nem mondhatod azt, amit én. Titanic. Titanic.
Most mondj egy klasszikus magyar ételt, amiben nincs piros paprika. Elmondjam, szaloncukor. Szaloncukor is magyar kaja. Ha nem írjátok meg, de 100% meg angol találni mondta. Kezdek megéhezni. De fúj. Mondj egy kétjegyű prímszámot. 67, 6, 7-et mondok, mert az a legjobb szám. 13. Nekem ez egyébként 13. Mondj egy olimpiai sportágat, amiben se futás, se labda nincs. Úszás. Abban nincs semmi. Úszás. Na jó van, elmész a picsába. Mondj egy ázsiai pénznemet. Yen. Vagy easy dollár. Nem, yen. Yen. Mondj egy nyugati parti amerikai államot. Nem mondhatod azt, Nem amit tudom, én. ezt nem ismerem, ezt nem tudom. Kalifornia. Ezt nem tudtam. Mondj egy egzotikus gyümölcsöt, aminek narancsárga a húsa. Húsa, mango. Na, mit mondasz? Bocsán, nem hallatok semmit, de ki lehet venni remélhetőleg. A várva várt harmadik De lehet, hogy nem hallatok semmit. Ha hallottátok előbb, akkor nagyon jó, ha nem, akkor viszont próbáljátok meg kivenni. Bocsi. forduló. Csak kvíz. A válaszokat legalább nem mondom el nektek, nem viccelődök. Mondj egy híres festményt, ami nem a Mona Lisa. Az utolsó vacsora. Van egy olyan nagyon híres, hogy Ugye, hogy utolsó nem is olyan vacsora. egyszerű. Utolsó vacsora. A sikoly. Mondj egy magyar találmányt, aminek a nevében nincs R betű. Sikoly. Bocsánat, magyar. A C-vitamin, mert a Szent Györgyi Ferenc, vagy valami Albert, Szent Györgyi Albert találta fel a magyar C-vitamin. Szóval találmányt, aminek a C-vitamin. nevében nincs R betű. C-vitamin. Tudod, C-vitamin. nem mondhatod azt, amit én. C-vitamin. Golyóstól. C-vitamin. Mondj egy animált karaktert, akinek kék színű a haja. Mi van? Ezt nem tudok. Esküszöm, nem tudok semmit. Marge Simpson. Simpson. Mondj egy EU tagállamot, ami nem tagja az eurozónának. Magyarország nem lehet. Románia talán. Románia, ezt lehet. Csehország. Na most még ez a Csehország, én kiígek. Most mondj egy világhírű irodalmi szerzőt, aki soha nem írt regényt. Márko, nem tudom. Ezt nem tudok. Nagyon sok nem sikerült ezt hozzárakni. Shakespeare. Mondj egy gyors étteremláncot, aminek a logójában nincs piros szín. Nincs baj. Taco Bell. Easy. Taco Bell. Subway. Vagy Mondj egy gondoltam, hogy híres ezt szobrot, fogom ami nem mondani. egy férfit ábrázol. Az a szerelmeskedő, az a kettő, az a... Ami minden eséllyel, de aztán el is mennek az... A New York-i szabadságszobor. Na, De... mit mondtál? De mit Mondj értek el? egyet az ókori világ 7 csodája közül, ami nem a gízai nagy piramis. Zeus szobra. Oké. Zeus szobra. Zeus. Az a... Semiramis függőkertje. Zeus szobrot mondtam, tudjátok. Mondj egy Ha nincs benne, világhírű akkor várost, vesztettük. ami nem az adott ország fővárosa.
Real. Nem mondhatod azt, amit Real. én. A spanyolban a Real. A Real. Vagy a Madrid. Sydney. Nagyon vicces vagy, tudom. És itt a vége. Utolsó. Mondj egy híres magyar embert, akinek a vezetékneve egy foglalkozás. Tudod mit? Utolsó kör, úgyhogy ezen nehezítsük még egy kicsit. Nem lehet sem színész, sem sportoló. Na hajrá! Mészáros Lőrinc. Mészáros Lőrinc. Na mit mondasz? Mészáros Lőrinc. Andikám, milyen színű ez a pillangó? Mészáros Lőrinc. Ha tetszett ez a kvíz, nyomj egy lájkot, és oszd meg a videót a barátaiddal. Ha pedig játszanál... Pontosan ti is ítéltek nekem, léci. Szóval iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, és sziasztok!